Mitől lesz értékes egy videós trend? Szerintem attól, hogyha valami egyedit hozzá tudsz tenni. Amik TikTokon mennek, táncok, különböző zenék, amiket felkap az algoritmus, bizonyos sablonok, azokra nem tudom azt mondani egyértelműen, hogy rosszak. Mert ez valójában nem is a trendeken múlik. Emberek vagyunk, és úgy működik az agyunk, hogy a különféle sablonokat, mintákat keressük. És a trendek azok pontosan ezek. Sablonok, minták. Szóval semmi baj nincs azzal, hogyha éppen egy trending zenét, vagy egy trendet lovagolunk meg, és arra ugrunk fel, viszont szerintem az agyatlan másolás az teljesen megöli ennek a lényegét. Mert sajnos azt vettem észre, hogy a legtöbb trendet, akik így ilyen trendekre folyamatosan felülnek, egy az egyben másolják. És a trendeknek az lenne a lényege, hogy ad egy sablont, amiben mindenki beleteheti a magáét, csak ez az utolsó, de igazán fontos lépés az, ami nem szokott megvalósulni, hanem pontosan ugyanazt, pontosan ugyanúgy megcsinálja mindenki, csak az arc más. De ez szerintem nem elég ahhoz, hogy jó legyen egy trend, vagy ki tudjuk használni a trendeket.